Sziasztok! Ma a Star Wars Armada szeparatista kezdőkészletét, azaz a Separatist Alliance Fleet Startert fogjuk kibontani és szemügyre venni. Megnézzünk néhány érdekességet, különbséget a Corsethez képest, és persze azt is megnézzük, hogy fest a flotta összeszerelés után. A Star Wars Armada játékban a lázadó, a birodalmi, a szeparatista és a köztársasági frakció közül választhatunk. Háromféle kezdőkészlettel találkozhatunk. A már általam korábban bemutatott Corsetben a lázadó és a birodalmi alapkészletet találjuk, a később megjelent szeparatista és köztársasági flottákhoz pedig külön-külön kezdőkészletet adtak ki. Egy-egy kezdőkészletben a hajókon túl megkapjuk azokat az alkatrészeket is, amik elengedhetetlenek a játékhoz. Az ebben a videóban szereplő szeparatista alapkészletet csak úgy, mint a többi frakciót új hajókkal, vadászokkal bővíthetjük. Még dobozbontás előtt nézzünk egy kis méretbéli összehasonlítást a jobboldali Corset, illetve a baloldali szeparatista kezdőkészlet között. Láthatjuk, a Corset jóval vaskosabb, de a Corsetben két frakció is található. Ebben a dobozban 3 hajót fogunk találni, 2 egyforma kisméretű hajót, illetve egy közepes méretűt, emellett pedig még a doboz tartalmaz 4 squadront is. Az egyik oldalt találjuk az alkatrészeket, a másik oldalt pedig a hajókat. Itt középen találjuk a Munificent osztályú fregattot, illetve itt két oldalt pedig a Hard-Cell osztályú szállítót. Lássuk még, mi rejlik a dobozban. Manővertúl és parancstárcsa alkatrészek, illetve itt találjuk a kártyákat. Minden külön zacskóban van. Van itt még nekünk egy dobókocka, illetve alkatrészeket tartalmazó simítózáras tasak, illetve külön szépen a squadronokhoz tartozó alkatrészek, 4 keselyű droid lesz a csomagban, illetve a hajókhoz a talpak, ez a közepes méretű hajóhoz tartozik, ez pedig a 2 kisméretű hajóhoz tartozik. Még nem ürítettük ki teljesen a dobozt. És itt van még a bevezető szabálykönyv. Itt érdemes megemlítenem, hogy a Corsethez tartozó szabálykönyvhöz képest itt már update-elt szabályokkal találkozhatunk. Szépen illusztrált. Amit érdekesnek találok, hogy itt nincs külön szabálygyűjtemény, mint a Corsetben. Lássuk a tokeneket és egyéb alkatrészeket. Itt találjuk a nagyon kis hasznos kétoldalú távolságmérőt. Ezek itt mind a sebességtárcsákhoz fognak tartozni. Itt pedig látjuk, hogy a pajzstárcsákat találhatjuk. Természetesen ismét lesznek tereptárgyaink, pozitív, illetve negatív hatásúak. A vadászokhoz tartoznak ezek a kis alkatrészek, illetve itt találjuk a parancstokeneket, és újdonság, itt ebben a játékban passztokenekkel is találkozhatunk, amivel a játékosok passzolhatnak. Ezek pedig a győzelmi tokenek, amik kétoldalúak. Ezek itt pedig a védelmi jelölők. Illetve van még egy harmadik punchboardunk is. Itt találjuk a hajókhoz tartozó alkatrészeket. Újdonság még a raid tokenek bevezetése. Ha ráhelyezünk egy raid tokent az ellenség hajójára, akkor a tokenen áthúzott parancsot az ellenség nem tudja végrehajtani, amíg a token le nem kerül. Hajóazonosítók, itt találhatóak a körjelölők,
És még itt van az 1-es is. Küldetésjelölők. Itt található a 2 oldalú kezdeményezésjelölő, illetve nagyon hasznos, hogy itt is találunk 4 darab setup területjelölőt. Ezek az alkatrészek pedig a vadászokhoz kellenek majd nekünk. A kisméretű hajókhoz alkatrészek. Ezekre fogjuk majd szépen felállítani a transporthajóinkat. Ez pedig a szeparatista fregathoz fog tartozni. Nézzük is a hajókat. Itt is van. Így néz ki a hardcell osztályú szállítóhajó. Nagyon-nagyon jól néz ki. És szép színes. Armadához képest legalábbis. Van benne különböző színű szürke árnyalat, piros, sárga, még egy sárga. Nagyon-nagyon jól fest ez a kis hajó. Van még egy ilyen hajónk. Nagyon jól néznek ki. Ó, hát ez nagyon-nagyon szépen néz ki. Ezek a kis részei kicsit törékenykének néznek ki. Zöld, kék, szürke, kicsit barnás is, alul itt egy kicsit sötét szürkés. Nagyon jól néz ki alulról is, olyan, mint egy hátára fektetett kis bogár. Három piros, 3 kék és 3 fekete, azaz 9 dobókockát kapunk. Már dobnám is. Ezek a kis elemek pedig majd az összeszerelésnél kellenek nekünk. Ezekből fogjuk majd összeállítani a parancstárcsákat, és természetesen el fog készülni egy manőver eszköz is. A dobozban találjuk még a vadászokat. 4 keselyű droid fog elkészülni ezekből. És ami még érdekesség, hogy ebben a kezdőkészletben minden kártya egyforma méretű. A korszedben, illetve a birodalmi és lázadó hajóknál a fejlesztéskártyák, illetve a hajókártyák más-más méretűek voltak, a squadron kártyák ugyanekkorák voltak, mint jelen esetben, viszont láthatjuk, ez például egy lázadó hajó esete, itt a fejlesztéskártyák ilyen kis picik voltak, a hajókártyák pedig jóval nagyobbak, így néz ki most a hajókártya, és így néztek ki régen a hajókártyák. Én úgy gondolom, hogy a régi megoldás sokkal praktikusabb volt, egyrészt átlátható volt, ránéztünk a kártya méretére, és egyből tudtuk, hogy egy hajókártyáról, vagy egy fejlesztéskártyáról, vagy egy squadron kártyáról van szó, most pedig maga a méret nem segít minket ebben. A másik probléma szerintem az még, hogy a fejlesztéskártyák azok ilyen picikék voltak, és helyette pedig ilyen nagyobb méretűek lettek. Itt pedig látjátok, hogy a fejlesztéskártya gyakorlatilag 2-szeresére duzzadt annak, amekkorák régebben a fejlesztéskártyák voltak. Ez azért nem praktikus, mert sokkal több helyet foglal egyszerűen az asztalon, és így is nagyon helyigényes ez a játék. Nézzük is meg a kártyákat. Itt találjuk a squadron kártyákat. Ebből 2 darabot kapunk a keselyű droidokhoz. És ami nagyon jól néz ki, az a szeparatista kártyák hátoldala. Szerintem baromi jó ez a design. Ezek pedig itt a sebzéskártyák, különböző effektekkel, és hát ezek is felpuffadtak nagyjából dupla akkora méretűre. Ezek is kisebbek voltak, ugyanakkorák, mint a fejlesztéskártyák, amit előbb mutattam. Sokkal jobb egyszerűen pici kártyákkal dolgozni, ez is rengeteg helyet fog foglalni a hajók mellett. Itt látjuk a küldetéskártyákat. És itt találunk 2 admirálist, illetve különböző fejlesztéskártyákat, jó kis grafikákkal. Megmutatom ezeknek is a hátoldalát.
És lássuk a hajókártyákat. Hajónként 2 kártyát találunk a játékban, ez azért van, mert minden hajót 2 különböző konfigurációval használhatunk. Ez pedig a 2 játékos segédlet. És most következzen a szerelés, hamarosan megnézzük, hogyan néznek ki ezek az alkatrészek összeszerelt állapotukban. A csomag bemutatása közben látható hatalmas 3x6 láb méretű, azaz nagyjából 91,5x183 cm-es playmat a playmats.eu oldalán elérhető, ahol sokféle más playmat közül is válogathattok. Az anyagát illetően rubber mat, amit a leginkább javaslok, ha playmatet kerestek az armadázáshoz. Ez a playmat amellett, hogy hangulatban nagyot dob és növeli a szép asztalképet, segít abban is, hogy kijelölje nekünk a Star Wars armada 3x6 láb méretű játékterét, illetve segít a pontosabb hajó és vadász lehelyezéseknél is, hiszen innentől nem csúszkálnak úgy a hajóink, mint sok asztal felületén. A hordtáska pedig amellett, hogy a tárolásnál praktikus, a hordozásban is segít, ami jól jöhet, ha nem otthon, hanem klubban, versenyen szeretnénk játszani. És kész is van az első parancstárcsánk. Elkészült az első hárdszelosztályú szállítóhajó. Készen van a 10 parancstárcsa. És elkészült a manővereszköz. Sebességtárcsák, el is készültek a keselyű droidok. Elkészült a szeparatista fregatt. Nagyon jól néz ki. Ha tetszett a videó, nézzetek körül a többi tartalom között is, és találkozzunk legközelebb. Sziasztok!